A 92 évvel ezelőtt aláírt trianoni békeszerződés nemzetünk történelmének legnagyobb tragédiája. A szó Trianon beégte magát a lelkekbe, és vele nemzedékről nemzedékre a fájdalom öröklődött tovább, mondta Róth Péter alpolgármester a megemlékezésen. Ha hiszünk egymásban, hiszünk nemzetünk és a közös akarat erejében, akkor legyőzhetjük a múlt árnyait, és képesek lehetünk jövőnk biztosabb formálására. A Nemzeti Összetartozás napja a reményről szól, hiszen a magyarság határainkon innen és túl megőrizte az összetartozás igényét, megőrizte anyanyelvét és hagyományait. Mai nap 92 éve annak, hogy Trianonban feldarabolták történelmi Magyarországot. Mai nap erre emlékezünk, de egyúttal egy mai aktualitása is van. Az országgyűlés 2 évvel ezelőtt fogadta el a törvényt a nemzet összetartozásáról. Az országgyűlés minden magyar nevében jelentette ki, hogy felelősséget vállalunk minden magyarért. A múlt kitörölhetetlen és megváltoztathatatlan. Az összetartozás igénye fontos, és azt is tudjuk, hogy az elszakított magyarság megőrizte identitását. Ennek a nemzetnek, ennek az országnak most erre az összefogás erejére van szüksége. Erkölcsi alapokon, a múltba gyökerezve, egy olyan jövőt építve, amelyben a családok, a fiatalok megtalálják a helyüket. Ez a mi dolgunk, és azt várjuk, hogy ezt egy emberként minél többen támogassuk. A Corpus Hungaricum szobornál tartott megemlékezésen a Herman László Zeneiskola és Zeneművészeti Szakközépiskola diákjai adtak ünnepi műsort, majd a jelenlévők elhelyezték az emlékezés virágait az emlékmű talpazatánál. A centrum mindig az, amelyikről osztható helyzet van, és mi sajnos ebben az időszakban itt vagyunk a centrum. A Szent István Művelődési Házban filmvetítéssel egybekötött rendezvényre várták az érdeklődőket. Dr. Horváth Csaba alezredes egyetemi docens, a hadtudományok kandidátusa a Trianon a Magyar Múlt Jelen Jövő része címmel tartott előadást. A Nemzeti Összetartozás napja tiszteletére Trianon emlékmisére várták a fehérváriakat a Szent István Székesegyházban, a Jobbik Székesfehérvári alapszervezete pedig megemlékezést tartott a Ferde keresztnél, majd fáklyás felvonulás zárta a rendezvényt.